Az Integráció a Minőségi Fejlesztésért Alapítvány egy olyan négyrészes konferenciás sorozatot indított, melynek témája az energiahatékonyság és a megújuló energiák hasznosítása. A Tisza Bezdédi szakértői találkozón a konferenciás sorozat főbb témáiról és a pályázati lehetőségekről is beszélt a rendezvénysorozat házigazdája. Főbb témák a energiahatékonyság a lakosságok életében, energiahatékonyság, megújuló energiák a vállalkozások életében. Látjuk azt például, hogy a mezőgazdaságban is milyen komoly erőforrásokat lehet kihasználni megújuló energiák segítségével. Hogy mondjam, itt a biomassa tüzelésű terményszárítókat, napelemeket, melyek áramot termelhetnek mezőgazdasági üzemek energiaellátásához, geotermia, tehát földhő hasznosítása, növényházak ellátása, itt üvegházakra, fóliaházakra lehet gondolni, és nem titkol célunk az, hogy röviden ismertessük azokat a pályázati lehetőségeket, amelyek főleg a vidékfejlesztési operatív program keretében már most élnek a vállalkozók számára. A rendezvényen az energianövényültetvények pályázati lehetőségeiről is szó volt. Áprilistól 3,5 milliárd forint áll majd rendelkezésre. Ez új kiírású pályázatok lesznek. Mindenféle energianövény és egyéb területekre is vonatkozik ez a pályázat. Ez taxatíve úgy van megfogalmazva az előzetes értesítésben, hogy fázszárú energianövények, gyorsan növő energianövények támogatására való, vagy támogatása. A konferencián elhangzott továbbá, hogy már vannak elérhető források a gombatermesztési vállalkozások fejlesztésére, energetikai korszerűsítésére. Ennek keretében a gombaházak, hűtőházak és komposztüzemek beruházásaira is található aktuális kiírás a vidékfejlesztési programban, melyek akár a korábbi fiatal gazdapályázatokkal is összevonhatók. Abban az esetben, hogyha fiatal gazda pályázik gombaház építésére, akkor az alap 50%-os támogatottság fölött még egy plusz 10%-os támogatás elérhető, és abban az esetben, hogy ez még tovább fokozható, abban az esetben, hogyha legalább 5 olyan gazda, aki jogosult egyénileg is pályázaton való részvételre, hogyha ők összeállnak, ez akár lehet szövetkezet, konzorcium, bármilyen csoportosulás formában, akkor ez még plusz 10%-ot jelent. Tehát ha ezek még fiatal gazdák is, akkor összegészében akár 70%-ig is elmehet a támogatás. Varga László hozzátette, a jelenleg megtalálható gombatermesztés fejlesztését célzó pályázati források felső határa 500 millió forint lehet.